imádunk, dicsőítünk és magasztalunk téged, szerető édesatyánk. Köszönjük, hogy megtartottál, megáldottál bennünket. Köszönjük, hogy gyermekeid vagyunk, akiket befogadtál megváltás által a te családodban. Hálát adunk, hogy gondunkat viseltél mindez idáig, és láthatjuk tömértek sok anyagi és lelki áldásaidat, amelyen elhamozol minket. Éppen ezért szeretnénk, ha szíveinkből kifakadna az őszinte hála, hálaadás ez alkalommal, hogy felülüljünk mi is, és neked is tisztességet és dicsőséget hozzunk. Áld meg szolgálatainkat, tehát kellemes ezt az időt, amelyet a te neved dicsőségére itt szeretnénk eltölteni. Amen. Ifjúsági szolgálatunkhoz a 100. zsoltárt szeretnénk felolvasni. 100. zsoltár. Ríma énekelj az Úrnak, de egész föl. Szolgáljatok az Úrnak örvendezéssel, menjetek eléje vigadozással. Tudjátok meg, hogy az Úr az Isten, ő alkotott minket, és nem magunk, az ő népe és az ő legelőinek juhai vagyunk. Menjetek be az ő kapuin hálaadással, tornászaiban dicséretekkel, adjatok hálákat néki, áldjátok az ő nevét. Mert jó az Úr, örökké való az ő kegyelme, és nemzedékről nemzedékre való az ő hűsége. Amen. Tessenek helyet. Thank you.
hogy megnyitottad a te gazdag tárházadat, és elláttál minket bőven, nem csak anyagi áldásokkal, terméssel, erővel, egészséggel, hanem megnyitottad a te ígéd áldását, a lelki közösség áldását is ránk árasztottad. Köszönjük, Urunk, a testvéreinket, hálásak vagyunk mindenkiért, kicsikért és nagyokért egyaránt. Köszönjük ezt a gyülekezetet, Urunk. Köszönjük, hogy együtt imádhatjuk a te nevedet, és együtt élhetjük meg a hívő életet, és szolgálhatunk téged ezen a helyen. Köszönjük, Urunk, a bizonyságtételeket, a hálatémákat, amelyekkel egymást is serpenthettük. Az örömre, a kitartásra kérjük, Urunk, hogy bátoríts, és taníts minket ígéd által továbbra is. Amen. Az ígéret is alapjául a második korintusi levélből olvasom az igét, maradhatjuk ülve a gyülekezet a 9. versből, vagy inkább álljunkról, hogy hosszabb időnk egy időtában. És így hallgassuk meg. A korintusiakhoz írott második levél 9. fejezet a 6. verstől. Olvassuk a rész végéig 15-ös versig. Tudjuk pedig, hogy aki szűken vett, szűken is arat, és aki bőven vett, bőven is arat. Mindenki úgy adjon, ahogyan előre eldöntötte szívében, ne kedvetlenül, vagy kényszerűségből, mert a jókedvű adakozót szereti az Isten. Az Istennek pedig van hatalma arra, hogy minden kegyelmét kiárassza rátok, hogy mindenütt, mindenkor, minden szükségessel rendelkezzetek, és bőségben éljetek minden jó cselekedetre. Amit meg van írva, bőkezően osztott a szegényeknek, igazságba megmarad örökké. Aki pedig magot ad a magvetőnek és eledelő kenyeret, megadja és megsokasítja a vetőmagotokat, és megszaporítja igazságotok gyümölcsét, így mindenben meggazdagodtok a teljes tiszta szívűségre, amely hálaadás szül az Isten iránt általunk. Mert ennek a szolgálatnak az ellátása nem csak a szentek szükségleteit elégíti, hanem sokakat hálaadásra is indít az Isten iránt. Mert a szolgálat eredményességéért dicsőítik majd az Istent, azért az engedelmességért, amelyel Krisztus evangéliumáról vallást tesztek, és azért a jó szívűségetekért, amely irántunk és mindenki iránt megnyilvánul. És ők könyörögnek is értetek, és vágyódnak utánatok, mivel Isten jósága bőven kiárat rátok. Hála legyen az Istennek kimondhatatlan ajándékáért. Amen. Tessék helyet. Háladás és a hálaadó ünnep egy jellegzetes téma. Minden héten angol nyelvű levelező listán érkezik egy írás, ami lelkipásztoroknak, prédikátoroknak szól, főleg az ige hirdetés módjával, hogyanjával, a felkészülés és mindaz, ami ehhez tartozik, és vannak köztük érdekes és nagyon hasznos elmérkedések, írások. És egyik írja, hogy neki a hálaadó ünnep mindig olyan nehéz, olyan furcsa, mert nem tudja, hogy hogy készüljön, mit mondjon. Hisz hát azon kívül, hogy legyünk hálásak és adjunk hálát, hát mit egyebet mondhatnánk. Valahogy én nem így érzem, hanem a hálaadás ünnepére is nehéz felkészülni, nehezebb, mint máskor, de nem azért, mert nincs mit mondjunk, hanem annyi minden van, ami oda tartozik, ami kapcsolódik a hálaadáshoz, mielőtt már említettünk néhányat, hogy kapcsolódik a hálaadáshoz a teljes szív, a teljes szívünket hozzuk, kapcsolódik az Úrháza, Isten templom, ahol leborulunk, ő előtte, és imádjuk őt, aztán több ilyen összefüggést is találunk, Jézus testvér említette az örömöt, az örvendezést, ami a szerves része a hálaadásnak, és ami el nem maradhat a fog. Az internetes keresőben, amit kíváncsiságból is beírtam a kulcsszót, a kulcsszavas keresést, hogy hála, csak így röviden. És kíváncsian néztem, hogy mi mindent írnak erről, és mi mindent jelenik meg. Hát nem az állítatokat hozta ki, vagy lehet, hogy így van beállítva a kereső, most én nem hibáztatok senkit emiatt, de többnyire ilyen pszichológiai elmélkedések kerültek elő, és a mai ezoterikus irodalom tele van ilyen hálának a titka, hálának a módszere, hogy hogyan lehet az ember boldogabb, és ilyen olyan technikák, amit ajánlottak az embernek, hogy akkor egészségesebb lesz, és boldogabb, és másképp védi meg az életet, és külön szinte tudományág épült erre. És olyan kevés volt az, ami arról szólt, hogy valóban az Úr jelenlétéből fakad ehhez, amikor megtaláljuk az Urat. Aztán beírtam úgy, hogy hálaadás.
Itt aztán kijött egy csomó amerikai a hálaünnep és a történelmi visszaemlékezés, hogy hogy volt, amikor az arándokok, a vándorok átmentek, átkorosodtak az új hazába, és egy csomó bujkás ünnep és ehhez hasonló gondolat jelent meg. De rengeteg gondolat van az igében, és nem csak Isten igében, hanem könyvekben és máshol is, és ahogy emberekkel találkozunk, ami a hálaadásra tanít, a hálaadásra késztet. Mert még ezt is tanulnunk kell. És milyen jó, hogy Isten minden évben külön tanít és nevel erre. Tanít olyankor is, amikor próbába kerülünk, mert együtt jár a fény és az árnyék, így azonosítottuk ezt, a jó és a kellemetlen ebben az életben, amíg itt vagyunk ezen a Földön, de éppen ezekben tanuljuk meg leginkább becsülni az Úr áldását és a hálaadás gyakorlását, ami számukra, hívő emberek számára életvitel kell legyen. Egész magatartásunk ilyen kell legyen, hogy szüntelen minden helyzetben megtaláljuk a hálának az okát, és ki tudjuk azt helyezni Isten felé, Isten iránt. Sok történet van, erről nem szeretnék most túl messze menni ezekben. Viszont szeretném, hogy Isten igéje alapján egy néhány üzenetet emeljünk ki, húzzunk alá magunknak, és vigyünk tovább a hétköznapokban is, hogy gondolkodjunk ezzel, visszhangozzon a mi szívünkben. Ugyanis a hála valóban kapcsolódik az adáshoz, itt szóba kerül Gáltestvér, említette, hogy ne csak hála mondás legyen, hanem hála adás. Hát nyilván lehet hálát mondani is, és sokszor mondunk is köszönetet. Ez is egyféle hála, amikor köszönetet mondunk egymásnak, vagy azt mondjuk, hogy köszönöm szépen az emberek között, vagy amikor Istennek köszönetet mondunk. Valóban az a jó, hogyha a szívünk benne van, akkor nem csak az ajkunkkal közelítünk Istenhez, hanem teljes szívvel, és ha így tudjuk az énekeket és a szolgálatokat tenni, akkor az nagyon jó. Viszont itt még közelebb kerülünk és közelebb jutunk ebben az igében, ahol ebben az adakozásról van szó. Talán furcsátok is, ahogy hallgattuk az ige felolvasásakor, hogy hogy jön ez most ide hálaadó ünnepre. Nem egy hagyományos, hálaadó ünnepi szakaszról van itt állat szó, kivéve a 15. verset. Istennek legyen hála az ő kimondhatatlan ajándékáért, habár a lelki pásztorok többsége karácsonykor szokott erről igét hirdetni, prédikálni, pedig ez kimondottan hálaadó ünnepi, hálaadó jelenti, de ez az egész szakasz egy összefüggést tartalmaz és összefügg, és egy gondolatról, témáról beszél. Úgy kezdi, aki szűken vett, szűken is arat. Aki bőven vett, bőven is arat. Igaz az adakozása, és igaz ez a hálaadásra. Hálaadás az nem úgy van, hogy keressük a hálaadást, és akkor gyakoroljuk. Hanem szoktam mondani, ez általában valaminek az eredménye, a gyümölcse, a végterméke, és hogyha megvannak a feltételek, akkor van hála, ha nincsenek meg az előfeltételek, akkor nincs hála. Nem lehet erőszakkal oda tenni még egy gyermeket sem, hogy tessék hálát mondani, felnőttet sem, és ne ítéljünk el senki gyermeket emiatt, hogyha szülő nem tudja oda parancsolni, hogy most szépen hálát adjál, és mondjál az Úrnak szolgálatot. Mi sem vagyunk különbek, és nagyon fontos, hogy milyen magvakat vetünk el. Hogyan vetünk? A hála magvait, ha hintjük a mi szívünkben, és mások szívébe, akkor a hála fog megteremni annak nyomán. És ezt hinthetjük bőségesen, vagy visszafogottabban, és nem mindegy, hogy milyen magvakat hintünk. Vannak-e ilyen hála magvaink? Talán furcsa az a kifejezés, de a hálát is elvetjük a mi szívünkben. És a hála is úgy jön, hogy történik valami, és rájövünk, hogy igenis milyen csodálatos az Úr, milyen jót tett velem Isten, és akkor ennek nyomán előjön, előtör belőlem a hála. Az emberi kapcsolatokban, amikor egy jó téteményt kapunk, vagy valaki jó hozzánk, kisegít valamiben, akkor hálánkat kifejezzük és kinyilvánítjuk köszönetmondásban, akár jutalmazásban, vagy valamilyen szolgálattal, viszont szolgálattal. Igyekezzünk bővel hinteni a hálaadásnak a magvait. Mik ezek a hála magvak? És hogy tudnánk ezeket azonosítani, ha már itt neveztük el Pál apostol kapcsán? Hála magvak lehetnek az ember szívében, amikor előszámláljuk Isten csodáit,
Állam maga az, amikor az ember elégedetten a jó oldalra összpontosít, és megkeresi azt is, Istennek hálát ad. Nyilván, hogy van a világban is egyféle erőltetett optimizmus. És nem erről van szó. Könyveket lehet olvasni a pozitív gondolkodásról, annak erejéről, hatalmáról, de nem erről van szó, hanem ennél sokkal többről. Hisz nem egy egyszerű gondolat serkent minket hálára, és nem azt vetjük el a szívünkbe, hanem Isten igének a magait. Szoktunk hálás lenni, csak lenni, amikor a Bibliát olvassuk. Hisz Isten igéje maghoz van hasonlítva, ami hull útféle kövek közé, tölisek közé vagy jó földbe, és ezért érdemes hinteni a hálaadásnak a magvát, mert akkor van lehetőség arra, hogy hála fakadjon annak nyomán. Aki hálával áldozik, az dicsőít engem, hallottuk az igét. És mi is, hogyha a hálaadással élünk, akkor ugyanezt kapjuk vissza. Akkor mi is hálát és köszönetet kapunk másoktól, és Isten is rankára szab az ő áldásait. Aztán hárommal lehet a jó tétemény, a jó cselekedet, az adakozás, és ez is lehet ilyen magvetés, ami aztán gyümölcsöt terem Isten dicsőségére. Hisz egyetlen pohár víz sem veszti el az ő jutalmát, hanem minden, amit odaadunk, amit oda teszünk, az gyümölcsöt terem, és sokszorosan visszatérül, Isten dicsőségére, némely 30-60 vagy 100 annyit terem. Hogy áll a mi magtárunk, és van-e raktárunk, és van-e bőségesen, ami békánkban ilyen mag, háladásnak, drága maga, drága gyümölcse, tudtunk-e betakarítani élő életünk során ilyen javakat, mint ami itt vannak előttünk, ami lelki éléskamránkban, vannak-e ilyen drága tapasztalatok, ilyen lelki kincsek, amelyeket az Úrral együtt tudtunk átélni, gyűjteni. Olyanból másoknak is tudjunk adni lelki táplálékot a maga idejében, amikor erre van szükség. Nagyon fontos, hogy vigyázzunk ezekre a három magvakra, és gyűjtögessük ezeket, és hintsük ezeket, amikor csak lehetőség van erre. Mások életében is a köszönetet, a dicséretet, nyilván, amikor ennek megvan a helye, amikor ennek megvan az alapja. Éppen most olvasok egy könyvet, az a címe, hogy tanult optimizmus. Egy híres pszichológus írta, és több mindenre kitér ebben a könyvben, és három dologra vezeti vissza, nagyon rengeteg tanulmányt idéz, és összegyűjtött, és ők is rengeteg kutatást végeztek hosszú évtizedeken keresztül, vagy úgy, hogy egész élet hosszig tartó követéses tanulmányokat folytattak, és az embereket, amikor csoportosítja, hát nem annyira az optimizmusról, inkább a tanult pessimizmusról ír az ő könyvében, akkor a három tényezőre vezeti vissza, hogy az ember hogyan válik optimistává, pessimistává, és az egészen abban a depresszióig is elmegy, a pessimizmus. Mert nem annak születünk, senki nem születik muskogornak, sem optimistának, hanem ez a három tényező, hogy hogyan értelmezi az embereket, az ember az eseményeket, amelyek történnek vele. És úgy szűrő a következő, amikor valami történik, az ember azt gondolja, hogy ez személyes, szívére veszi, és azt mondja, hogy már pedig azért, mert én ilyen vagyok, és semmit sem tudok, és mindig csak elrontok mindent. Személyes. Az optimista azt mondja, hogy most nem sikerült, mert nem voltak úgy felkészülve, nem voltak olyanok a körülmények, és következő alkalommal más lesz és jobb lesz. Másik, amikor úgy gondolja az ember, hogy ez általános és mindenre érvényes, és akkor nem azt mondja, hogy ez most itt nem sikerült és csődöt mondtam, hanem azt mondja, hogy én semmit sem tudok, nem érdemes próbálni sem semmit. Harmadik pedig a tartósága a dolgoknak, hogy milyen hosszú ideig tart. A lehangolt ember úgy gondolja, hogyha valami baj történik, az állandóan megvan, az tartós, hanem soha nem lesz vége, hanem lehet, hogy csak egyre rosszabb lesz. Míg aki másképp gondolkodik, az várja, hogy ugyan most ez nem jól történt, de várja, hogy ezután jó fog történni. És vajon Isten gyermekei melyik kategóriába tartoznak? Ha arra gondolunk, hogy vajon Dávid optimista volt-e, hát csak csodálni tudjuk az ő optimizmusát, ahogy az egész világot hívja dicséretre és éneklésre. Milyen nagy bátorság volt benne,
Már délelőtt is megfigyeltem, a délelőtti szakaszban, szintén a Zsoltárban, hogy azt írja, hogy a Föld minden királya, amikor meghallja a te szavadat, téged dicsőít. És azon gondolkodtam, hogy bárcsak el tudnánk mondani ma is ezt az igeverset, hogy a Föld minden királya és minden miniszterelnök, meg államelnök meghallja Isten szavát és dicsőíti az Urat. De mi legyünk olyanok, akik valóban meghalljuk az Úr szavát és dicsőítjük őt, és legyünk jó reménységgel. Hisz hogyha ez hiányzik, a reménység, a hit, akkor sorbát szenved a hálaadásunk is, és nem fog az jól működni Isten dicsőségére. Mert a hit túllát a körülményeken. A hit egy egészen más értelmezési keret, és más szemüveget ad, és másképp látszik felülről minden, mint innen alulról, ahogy a világi emberek nézik, és nem csodálkozunk, hogyha panaszkodnak, elkeserednek, és némelyek elcsüggednek a végtelenségig, vagy egészen halálig. Hintsük tehát a jó magvakat, aztán cselekedjünk jót. Vigyázzunk arra, hogy adakozó legyünk. De egy másik szoros összefüggés, és a hálaadás, amikor igazi és őszinte az ember szívében, akkor ez valahol kijön, valahol kiütközik. Mint a fény, amikor valahol rést talál az ablakon, az ajtón nyitott, kivilágít és kiragyog. Vagy ha megnyitják az ajtót, akkor kiárad a fény. És hogyha benne a szívünkben is ott van, tehát tényleg az őszinte örvendező hála, és telve vagyunk ezzel, vagy ha, hogy az énekkel énekelte, hogy szent vagy, szent vagy, úgy gondoltam, hogy ez ének összefoglalja egészen a hála lényegét. Mikor meglátom, hogy Isten szent, és nekiadom a dicsőséget, a tiszteletet. De meg kell találja a mi hálánk a mi szívünkben az utat arra, hogy a kezünket is megmozgassa. Hisz mindig az olyan hála, amikor mindig csak bólogatunk, és azt mondjuk köszönöm szépen, köszönöm, köszönöm. Nagyon gyakran mondjuk ezt napközben, vagy írjuk levélben, vagy itt ott, ahol erre szükség van. Viszont vannak alkalmak, amikor emiatt sokkal többre van szükség. Hisz hogyan áldott meg minket a mi Urunk? Nem csak úgy, hogy szépeket mondott nekünk a proféták által, meg a Zsoltárokban, hanem úgy, hogy ide adta az ő fiát. A mi Istenünk egy adakozó Isten. És azt akarja, hogy a gyermekei is olyanok legyenek, és tőle tanultak legyenek. Emberek között is így van ez, amikor valaki jót tesz velünk, és érezzük, hogy mennyire nem tudom szavakkal kifejezni, megköszönni, ahogy olvastuk, kimondhatatlan ajándék, akkor úgy érezzük, hogy valamit adjunk, valamivel viszonozzuk és fejezzük ki a mi hálánkat. És nem kell ezzelől elzárkózni, vagy elutasítani, amikor az emberek próbálják viszonozni a mi segítségünket, vagy jótéteményünket, mert nekik is szükségük van arra, hogy kifejezzék és úgy érzik jól magukat. Hogyha ezt elutasítjuk, akkor megfosztjuk őket is egy örömtől, vagy ha mások elutasítanak minket, és a mi szolgálatunkat, mi segítségünket már nem fogadják, ó, nem nincs arra szükség, akkor miért ez szükséget rá magunkat, hanem fejezzük ki ezt Isten felé, a mi szolgálatunkban, a mi adakozásunkban. Nyilván, amikor adakozást mondok, akkor nem pénzre gondoljunk rögtön, vagy ne csak a pénzre. Ez csak az egyik formája ennek. Hanem annyi és annyi módja és lehetőség van arra, hogy adjak az Úrnak. Zsoltáros, amikor Istenre figyel és számba veszi Isten jótéteményeit, akkor fölkiált, hogy mivel fizessek az Úrnak az ő sok jótéteményét. Szavagulásért való poharat fölemelem, és az ő nevét hívom segítségül. És keressük ezeket a lehetőségeket, és így váljon az életünk formája, életünk részévé, hogy Istennek mi is valamit visszaadunk, visszatükrözünk. Mit is adhatnénk az Úrnak? Mivel fizessünk neki? Hát hozzuk a mi szívünket, egész életünket, minden percünket és jó cselekedeteinket, és ezzel dicsőítsük a mi mennyei atyánkat, és ezzel dicsőítsük, ezzel segítsük az embereket is, hogy a hála sokasodjon, mert a hála magnak így terjednek tovább, hisz a hála nem csak én bennem, és nem csak másokban sokasodik, hanem ha én hálás vagyok, és kifejezem ezt azzal, hogy megosztom, amit Istentől kaptam, akkor az az ember is hálás lesz, és hálát ad nem csak nekem, hanem Istennek is. És Isten neve még jobban megdicsőül ezen keresztül. Itt van ebben a szakaszban így ír erről Pál, kicsit burkoltan vagy
hosszú mondatokban fogalmaz, de ez a lényege, hogy a ti jó szívűségetek, háladás szül az Isten iránt általunk, és még sokak által, akikhez eljut a ti jó téteményetek. Egy furcsa amerikai történetet olvastam, hogy háladás napján két fiatal lány arra gondolt, hogy most lemondanak a szórakozásról, és nem mennek a barátaikkal, hanem a szomszédoknak sütnek süteményt. És aztán nagyon felelkesedtek hozzá, hogy főzni, előkészíteni, aztán valahogy el is készült. Igaz, hogy nagyon eltelt az idő, már este 10:30 volt, mire elkészült a sütemény, és kirakták azt külön tányérkákra. És hát elindultak, bekopogtak a közeli szomszédokba, és osztogattak. És hát mivel hogy ilyen késő volt, az egyik magányos, egyedül élő idős néni annyira megijedt, hogy egy pánik roham kerítette hatalmába, hogy ilyen későn kizörget, ki akar betörni, és nyugtalan volt egész reggelig, aztán reggel elment az orvoshoz, hogy panaszt tegyen kivizsgálásra, és perbe fogta ezt a két szomszédlányt, hogy milyen krízis okoztak neki, milyen megrázkódtatást, hogy ráijesztettek este. És hát a bíró úgy döntött, hogy ki is kell fizetni, $900. Mivel hogy az orvosi költségek is voltak benne, és amikor megtudták az emberek, nagyon fölháborodtak ezen, hogy hogy lehet ilyen, ekkora hálátlanság a jó téteménnyel szemben, jóért ilyen rosszal fizetni, aztán gyorsan összefogtak, és hamarjában több ezer dollár gyűlt össze, hogy ki tudják fizetni azt a csekély a büntetést. Aztán interjút készítettek, és még nagyobb támogató közösség kapcsolódott be, úgyhogy aztán a iskolai tandíjukat és ösztöndíjukat is összegyűjtötték nekik, és később is áldás származott, és született is, van is egy ilyen angol nyelvű közmondás, hogy egyetlen jó tétemény sem marad büntetlenül. Hát nyilván nem igaz ez egy kitekert mondat, mert hosszú távon a jó téteményt Isten megáldja, és ahogy említettük, egy pohár víz sem veszíti el az ő jutalmát. És olyan jó az, amikor nem csak én vagyok áldás, hanem a másikban is föl tudom ezt gerjeszteni, föl tudom fakasztani. Eszembe jut 20 éves koromban, amikor elég gyorsan hajtottam az autóval, és szerettem gyorsan járni többször is a forgalomban. Egyszer egyik testvérrel mentünk a gyülekezetből, ott a megyében nem olyan nagyon messze, és hát volt egy-két ilyen olyan előzés, aminél csak úgy csóválta a fejét, és a testvér azzal érvelt, hogy ez nem szabad, ez nem jó, azért, mert azok az emberek, akik között így mi elhajtunk, károlják az Úr nevét. És ez a hátrány, ez a kár származik ebből. Akkor úgy furcsáltam én, hát úgy is károlják ők anélkül is most. De aztán eszembe jutott még utólag, és aztán ahogy kicsit teltek az évek felettem, hogy valóban van ennek értelme, és van ebben igaza, hogy az én életem és az én tevékenységem, vagy a tetteim nyomán az emberek dicsőítik a mennyei atyát, vagy fordítva, vagy károlják Isten. És felelősség ez is. Jézus arra hív minket, hogy látván a ti jó cselekedeteiteket, dicsőítsék a mennyei atyát. És hogyha hálaadás fakad az emberek szívében, hálát adnak értünk mások, akkor ez elég tétel és jó tétel mind nekünk, és elég tétel az Úrnak, akinek a nevére dicsőség száll. És végül eljutottunk az elejére, legfontosabbhoz. Hála legyen az Istennek kimondhatatlan ajándékáért. Innen indul ki, és innen kezdődik minden egyéb. Hogyha ez hiányzik, akkor a többi csak mester kijött hálaadás. Akkor a többi csak módszeres technika, és nem igazi, és nem valódi. Mert milyen is az ember, még amikor ad, vagy jótékonykodik, olyankor is befurakodhat hátsó gondolat. De aki megismerte ezt a nagy ajándékot, az Úr Jézus Krisztus, aki befogadta, az már semmit sem tart olyan fontosnak, hogy megtartsa magának, és ne tudjon abból másoknak is juttatni. Szeretünk kapni, szeretünk megtartani dolgokat, és szeretünk magunkat körülvenni bizonyos anyagi javakat, bebiztosítani, és valóban jó az anyagi biztonság, és szükség van erre a családban, viszont meg kell tanulnunk úgy,
bölcsözzön, meg kell tanulnunk a hála magvait összegyűjteni, azokat megkeresni, és imádságban elmondani az Úrnak minden nap, minden reggel, minden este, elmondani egymásnak, amikor van lehetőségünk, és megosztani másokkal a bizonyságvitelt.